Sziasztok! Mi 3 éve fűtünk már fáradt olajjal. Ezt úgy oldottuk meg, hogy vásároltam egy ilyen kis időzítőt, ami a szivattyúnak a befecskendezését állítja. Van itt 2 termosztát, ez sorba van kötve, mint egy kapcsoló. Ő a felső értéket méri, most jelen esetben 46 fokra van állítva. 46 fok fölé nem engedi a víz hőmérsékletet, utána megszakítsa a sorkapcsolást a szivattyúhoz. Van egy alsó termosztát, amit mondjuk olyan 42 fokra szoktam állítani, az miatt, hogyha kialszik a tűz és lehűl a vízhőmérséklet, akkor az égetőbe ne nyomja tovább be az olajat. Általában szokott olyan történni, hogy itt érkezik az olaj be, gumicsövön, itt ez egy fém 8-as cső, hogy ennek a csőnek a vége beszokott égni az égés térbe. Ez egy 8-as cső, menet van vágva rá, kívülbelül anya alátét, és a belső vége az beég, akkor ezt leszokta innen dobni, és ide beleesik ebbe a lábosba. Akkor is lecsökken a hőmérséklet, körülbelül egy 5-10 percig ide nyomja az olajat, az időzítő, ami be van állítva, és utána, ha lehűl a kazán vízhőmérséklet, akkor automatikusan abba hagyja a befúvást, mármint hogy az olaj benyomást. Hát jelen esetben most gyújtottam le, elég keményen nyomja, ez egy ilyen kékes-pirosos láng, de jó melegít. Már 40 fokon vagyunk, körülbelül 10 perceig. Hát durván olyan 140 négyzetméter fűtünk ezzel a megoldással. Röviden ennyit akartam.